You watch me beat it till I can't breathe, shaking, falling onto my knees. And now that I'm without your kiss. Sziasztok srácok, én Gameplay Star vagyok, és itt van velem Ronaldo 117. Sziasztok! És ebben a videóban Hunger Games-ezni fogunk, ahogy láthatjátok. No hát akkor ennyi is lett volna ez a videó. Hogyha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, írjatok kommenteket. Én Gameplay Star voltam. Sziasztok!